Ez itt az Invoice, a Process Solutions podcast sorozata. Beszélgetések a PS szakértőivel számviteli kérdésekről, aktualitásokról, szakmai és technológiai kihívásokról. Köszöntök mindenkit a Process Solutions YouTube csatornáján, ez itt a PS Invoice, ahol szakértő kollégáinkkal rendszerint számvitelt érintő szakmai kérdésekről szoktunk beszélgetni. Könyvelésről, bérszámfejtésről, adózásról és az utóbbi időben az egyre többünket érdeklő technológiai innovációkról, robotizációról, automatizációról. Ma például egy nagyon izgalmas kérdésről, az érintésmentes könyvelésről fogunk beszélgetni. Kicsit ilyen science fiction hangzása van, olyasmi, mint nem tudom, számomra úgy hat, mint a vezetés nélküli autó, vagy a vezető nélküli autó. Mi is tulajdonképpen ez az érintésmentes könyvelés, Attila? Jó a kérdés, és hasonlít tényleg a vezetés nélküli autóra. Talán onnan kezdeném, hogy a könyvelés evolúciójának egy következő lépése az érintésmentes könyvelés, hogyha arra gondolsz, hogy a kezdetekben még szoftverrel akartuk támogatni, 20-30 éve bejöttek egyáltalán a szoftverek, aztán megpróbáltuk automatizálni minél inkább, papírmentessé tenni, a papírmentesség azért nagy sláger volt még máig talán, és a következő lépés pedig az, hogy a papírmentes könyvelést azt érintésmentessé is tesszük. Az érintésmentesség pedig azt jelenti, hogy minél kevesebbszer kelljen hozzányúlni, nem feltétlenül fizikailag egy papírhoz, hanem mondjuk valakinek beírni egy rendszerbe valamit, megakadnia, úgymond azon, hogy valamit csinál a számlával, ráír valamit, hozzátesz információt. Ha ezt nem kell csinálni, vagy minél kevesebbszer kell csinálni, akkor annál jobban lehet elvégezni azt a munkát, amiben nem szakítjuk meg akkor az embert, és jobban lehet koncentrálni arra, hogy valódi értékteremtő munkát végezzünk. Ma már van erre egy támogató rendszerünk is, a PS Apps, és tulajdonképpen ez az integrált rendszer, ami minden háttérfolyamatot tud támogatni ebben a teljes számviteli folyamatban. Mi is tulajdonképpen ez a PS Apps, és milyen moduljai, vagy milyen részei vannak? Gyakorlatilag ugye a PS ügyfélköre multinacionális nagyvállalatoknak a magyarországi cégéből áll, és ennek ellenére, tehát azt gondolnánk, hogy ott már sok IT-val foglalkozó céget is könyvelünk, és azt gondolná az ember, hogy ott már nagyon digitálisan működik minden, és azt tapasztaljuk, hogy ennek ellenére még sokszor ilyen cégek is Excelben iktatnak számlákat, de olyan is előfordul, hogy papír alapon iktatnak, az ügyvezető aláírja kézzel a számlát, hogy oké, ez könyvelhető, utalható. Nagyon sokszor ezt tapasztaljuk, és ilyenkor gyakorlatilag mi ott lépünk a képbe, hogy már iktatott, jóváhagyott számlákat a nulláról el kell kezdenünk felrögzíteni. A PS Apps az gyakorlatilag ezt megváltoztatja. A PS Apps ez egy integrált megoldás, a könyvelőprogramunkhoz kapcsolódik, és gyakorlatilag úgy alakítja át a könyvelést, hogy együtt fogunk dolgozni az ügyféllel, együtt dolgozunk az ügyféllel, elkerüljük a duplikációt, nincs az, hogy az ügyfél valami Excelben rögzít, aztán mi a könyvelőprogramban rögzítünk, hanem gyakorlatilag a PS Apps-en belül történik a számlák iktatása, ott történik a számlák jóváhagyása, tehát gyakorlatilag ez egy számlaiktató jóváhagyó rendszer, és mivel együtt dolgozunk az ügyféllel, folyamatos gyakorlatilag a számláknak a feldolgozása, így például utalásokat is tudunk vele támogatni, ami sokszor az ügyfeleknél még egy harmadik folyamat volt az ügyfél pénzügyénél, és ezáltal, hogy ez egy integrált közös folyamat, így gyakorlatilag mire az ügyfélnél jóváhagyásra, iktatásra kerül a számla, nálunk már megy is be a könyvelőprogramba, és egy köztes felületen pedig gyakorlatilag egy szabályfelállításokkal automatizálni tudjuk magát a könyvelési lépéseket is. Tehát akkor itt a valós idejűségnek nagyon fontos szerepe van, ha jól értem ebben a rendszerben. Ha már az előbb mondtam azt, hogy a érintésmentes könyvelés az evolúció, akkor a másik az meg pont a folyamatos. Tehát az a típusú könyvelés, amikor élőben jelennek meg a könyvelési adatok, olvashatóan felhasználók számára is értelmezhetőek, nem utólag záráskor befejezünk mindent, hanem folyamatosan információt biztosítunk az üzleti működéshez. Tehát a rendszeren belül sem válik külön a számvitel és a pénzügyi háttér támogató funkció. És a vezetői támogatás így van. Értem. És egyébként hogyan oszlik meg az automatizáció és az emberi beavatkozásnak a
feladatköre vagy szerepköre ezen a rendszeren belül? Igen, azt gondolnánk, hogy azért csináljuk, hogy kevesebb könyvelők helyen, és abszolút nem azért csináljuk, hogy a könyvelők azzal foglalkozhassanak, amihez valóban értenek, és amiben valódi értéket tudnak teremteni. Úgy szoktam mondani, hogy talán az újságírásnak az átalakulásához hasonlíthat, amikor igen, voltak újságírók, mielőtt az internet bejött, és papír alapú médiumok, de azok eltűntek, vagy sokkal kevesebb van belőle, viszont újságírók ugyanúgy vannak, csak most már nem írásos formában szerkesztik meg, hanem interneten, mondjuk a számítógépen szerkesztik meg. Nagyjából hasonló, amit a könyvelőknek kell elképzelni ebben az előrelépésben, vagy fejlesztésben. Azt szeretnénk, hogyha a tudásukat ugyanúgy kihasználnák, és értelmes dolgokra fordítanák, de hogyha valamit egyszer elég megcsinálni, akkor egyszer kelljen megcsinálni. Azt szeretnénk elkerülni, hogy folyamatosan ismételgetni kelljen ugyanazt. És ezért alakult ki ez a rendszer, ezért fejlesztettünk olyan irányban, hogy ne kelljen hozzányúlni csak egyszer, de utána a 100% pontosságú. 100%-os pontosságú? Ez izgalmasan hangzik. Egyébként ezt leszámítva, hogy 100%-os pontosságú, ez azért elég fontos ebben a szakmában. Majdnem jól nem lehet könyvelni, csak tökéletesen lehet ezt a munkát végezni. Mi az, ami különlegessé teszi a PS Apps-et a piacon megtalálható egyéb rendszerektől? Igazából ez egy modulárisan felépülő rendszer, tehát különböző részeit akár kikapcsolhatjuk, és csak bizonyos részeit tudjuk bevezetni. Tehát például egy nagy cégnél, ahol nagyon sok tranzakció van, ott általában már azért van egy saját, jól bevált, jóváhagyó rendszer. Itt például ezt ki tudjuk hagyni a mi PS Apps megoldásunkból, és csak közbeiktatni az automatikus könyvelési megoldás segítő modult, az úgynevezett Brain-t, és gyakorlatilag ezzel tudjuk támogatni akkor azt az adott céget. Tehát ez a modularitás, ami azt gondolom, hogy megkülönbözteti. A másik és nagyon fontos pont, igen, az, amit Attila is említett, ez a 100% pontosság. Tehát gyakorlatilag mi erre megyünk, nem statisztikai alapon működik, mint egy klasszikus AI megoldás, hogy a feldolgozott több ezer, 10 000 tranzakció alapján nagyjából eltalálja, és akkor vagy jó, vagy nem jó. Tehát nálunk csak a 100%-os jó megoldás az elfogadott. Ehhez az kell, hogy ott kell legyen a könyvelő kollega, amit szintén Attila is említett, hogy nem veszi el úgymond a munkát, tehát ott kell, hogy legyen a könyvelő, de igazából csak akkor kell hozzányúlnia az adott számlához, hogyha valami nem jól történt az iktatásnál, vagy pedig egy olyan új eset fordul elő, ami még sose volt az adott cégen belül, amit könyvelünk éppen, akkor kell megfogni a könyvelőnek, és akkor kell beállítani a Brain-t, és utána mehetnek a számlák tovább. Hát igen, azért szállítói számláknál eléggé gyakran előfordul az, hogy ismétlődő szolgáltatásról van szó, úgyhogy ez vagy nagyon hasonló szolgáltatásra más szállítóktól például. Szolgáltatóként nem engedhetjük meg magunknak, hogy tippeljünk, hogy mi a jó könyvelés, vagy a Lőrinc is mondta, hogy a népszerű megoldásokkal szemben mi nem engedjük meg magunknak. Ennek megvan a maga nehézsége is persze, főleg az AI forradalom közepén azt állítani, hogy az AI az nem biztos, hogy a legjobb megoldás számunkra abban, hogy teljes biztonsággal tudjunk megadni rekordokat és könyvelési információkat, de ezt azért vállaljuk, mert nekünk az a dolgunk, hogy a könyvelés az ne 90% biztonságú vagy 95% biztonságú, hanem 100% biztonságú legyen. És ha jól értem, akkor egy nagyon jól felparaméterezett rendszer esetén, akkor a hibázási lehetőség is csökken. Ugyanakkor, ha előfordulnak mégis hibák, akkor jól értem azt, hogy könnyebb azoknak a kijavítása, mert típushibák születnek ebből adódóan, és nem egyedi hibák, amik mondjuk ember által is könnyen létrehozható különbözőek lehetnek? Igen, alapvetően, tehát nyilván itt a könyvelőre van bízva a szabályok felállítása a Brainbe, tehát hogy ezt nem a gép csinálja úgymond, vagy nem a mesterséget intelligencia, tehát továbbra is az adott cégnek a főkönyvelője fogja megmondani, hogy igen, ezt ide könyveljük,
ennek a számlának az áfáját levonjuk, nem vonjunk le, ezt ő fogja felparaméterezni, viszont egyetlen egyszer fogja. Tehát ha a következő hónapban, meg a következőben is jön az elműtől az áramszámla, ezt egyszer be van állítva, onnantól kezdve nem is fogja látni a könyvelő gyakorlatilag azt a számlát. Abban az esetben jön egy új szállítótól egy új típusú szolgáltatás, egy új típusú termékbeszerzés, akkor ezt egyetlen egyszer be kell állítania. Ha valamit elrond a számlaiktató kollega a számlaiktatásnál, ott lehet egy hiba, ott leakadás, akkor azt meg fogja fogni a rendszer, és akkor azt meg kell nézni a könyvelőnek, de ahol minden megfelelően történik, ott gyakorlatilag már a könyvelt számlával fog csak találkozni. Ez azért jelentősen megkönnyítheti a mindennapi munkát, és igazából ebből ki is derül, hogy egy olyan beruházásról van szó, ami nagyon is megérheti, vagy megéri, és a megtérülése nem is kérdéses. De hatással tud-e lenni az üzleti növekedésre, esetleg a költséghatékonyságra, mondjuk ha valakinek egész egyszerűen ez a célja vele? Kettős céllal csináltuk. Természetesen azért, hogy magunknak, mint szolgáltatónak is előnye származik belőle, hiszen kevesebb hibázási lehetőség van benne, vagy arra tudjuk használni tényleg a könyvelőinknek a magas szaktudását, amivel tényleg értéket teremtenek, de az ügyfeleink számára is egészen biztosan teremt értéket, sőt, azért csináltuk, hogy számukra is, tehát egy ilyen win-win szituációt keresve fejlesztettünk. Úgy képzeld el, mintha egy gyártósort lehetne bérbe venni, egy könyvelési gyártósort lehetne bérbe venni, és ennek az analógiáján maradva mások az előnyök akkor, hogyha kicsi szériát gyártasz, és mások az előnyök, hogyha nagy szériát gyártasz. Ha kicsi, kevés mennyiség, pár száz, néhány ezer számla azért havonta, és ez már lehet, hogy a legtöbb cégnek soknak számít, de ez kicsinek, közepes méretűnek számít. Itt olyan előnyökre kell gondolni, ami formalizálja az egész folyamatot, standardizálja, átláthatóvá teszi, mindig tudom, hogy hol található az adott számla a folyamatban, nem pedig szaladgálni kell az irodában, hogy most a Pista fakjában van, vagy a Joci fakjában van a számla. Nagy mennyiségnél pedig bejönnek a méretgazdaságosság előnyei, ott már az egységköltség jelentősen tud csökkenni, és az egység erőbefektetés jelentősen tud csökkenni, de ez tényleg nagy mennyiségnél kezd el igazán hatékonyságot teremteni, igazán nagy hatékonyságot teremteni. Mi ez a mennyiség egyébként, ami már ilyen nagynak tekinthető, vagy mondjuk nekünk tapasztalatunk van ebben, Mondjuk vagy havi nektek? több ezres, tízezres nagyságrendről beszélünk, amikor már valódi FTE-ben jól mérhető, kimutatható megtérülésről beszélhetünk. A kicsinél is, de ott sokkal áttétesebb az, hogy kevesebbet kell szaladgálni az irodában, amit említettem példát, azt nehezebb kimutatni, hogy azzal is időt töltenek az embereink, mint azt, hogy mennyi a ciklusidő konkrétan egy számlának a feldolgozásában. És tudunk esetleg olyat mondani, hogyha mondjuk azt mondjuk, hogy egy adminisztrátor vagy egy számviteli szakember körülbelül az ideje 40%-át tölti azzal, hogy adatokat rögzítsen, vagy adatrögzítéssel foglalkozzon. Ez mennyivel tudja ezt leredukálni, ezt az ezzel eltöltött időt? Megfelelő mennyiségnél megfelezhető, de Lőrinc megerősíti, ő könyvel is. Megerősítem. Az azért egész jól hangzik, hogyha a fele idő felszabadul. Igen, határozottan. Beszéljünk egy kicsit ennek a technológiának a hátteréről, mert ez is izgalmas. Ugye ez egy saját fejlesztése a PS-nek. Kik fejlesztették ezt, milyen hozzáállással, milyen approach-sal, vagy mitől különleges ez? Igen, Lőrinc is említette, hogy ez egy moduláris rendszer. Ez tényleg azt jelenti, hogy vannak bizonyos részei, amit össze lehet drótozni, és opcionálisan kibe lehet kapcsolni, mint bizonyos szolgáltatásokat, amikor egy mobiltelefon szolgáltatást vesz az ember. Van az alapszolgáltatás, nálunk a könyvelés, le lesz könyvelve a szállítószámla, de bizonyos szolgáltatásokat a folyamatban be lehet kapcsolni, bizonyos szolgáltatásokat ki lehet kapcsolni belőle, ügyféligényektől függően. Ez egy belső fejlesztés, és beszerzett szoftverek, illetve saját belső szoftverfejlesztésnek az eredménye. Ezek a modulok vannak összekapcsolva, integrálva, és ezek a modulok képesek kommunikálni. Ugye adatbevitelre, tehát adatot hozunk be ügyfelektől különböző formában, és persze adatot adunk vissza végén a könyvelésből, vagy ennél az esetnél egyelőre a könyvelési rendszerbe, ami jellemzően a sajátunk persze.
Egy integrált rendszerről van szó, ahogy már többször is említettük, miket integrál, milyen modulokat integrál magába ez a rendszer, és ez miért előnyös, ez az integráltság? Tehát igen, több modulból áll. Gyakorlatilag az első része az a számlaiktató jóváhagyó megoldás, amiben a nagyon ügyfél egyedi igényeket tudjuk szabni a szállítószámla workflow-t, egyedi paraméterek beállítási lehetőségekkel tudunk többszintű jóváhagyást a számla bármilyen ismérve alapján, hogy ki kapja meg az adott számlát, anélkül, hogy valakinek egyesével meg kéne mondani, hogy igen, XY kapja meg a számlát. A középső, úgymond középső része az úgynevezett brain, ami gyakorlatilag automatizálja a számla könyvelést. Leegyszerűsítve főkönyv áfakód, ott ad hozzá gyakorlatilag minden számla sorhoz automatikusan, de ennél sokkal többet csinál, amit gyakorlatilag a könyvelő manuálisan kellene módosítania a számlaképhez képest hozzáadni a számlához egyesével, ezt gyakorlatilag nem kell megtennie, csak egyetlen egy variációba felállítani a szabályt. Ezt csinálja gyakorlatilag a középső rész, és nyilván végén, de nem utolsó sorban ott van maga a könyvelő szoftver, amibe bemennek a könyvelési adatok, és ezek a megoldások gyakorlatilag kommunikálnak egymással. A nagy előnye, pont a modularitás az, hogy ki tudjuk a bizonyos részeit kapcsolni a rendszerből, hogyha arra adott esetben nincsen szükség, és emiatt, hogy ez nem egy nagy vállalatirányítási rendszeren belül van fejlesztve, ennek köszönhetően ez egy sokkal költséghatékonyabb megoldás is tud lenni, sokkal egyszerűbben bevezethető, tehát sokkal gyorsabb, sokkal költséghatékonyabb a bevezetés, és sokkal jobban az ügyféligényekre szabható. És vannak már egyébként szemléletes példáitok arra vonatkozóan, hogy mik a piac reakciói erre a rendszerre? Vagy? Igen, eléggé komoly fejlesztésben vagyunk, hát több mint 2 éve tulajdonképpen, és ugye az elején inkább egy ilyen magánkísérletező orvoshoz tudnám hasonlítani magunkat, bár azért könyvelésről van szó, nem életveszélyes dolgokról, de úgy kezdtük el fejleszteni, hogy akkor mi magunk a Process Solutions hogyan fogunk könyvelni automatán szállítószámlákat a saját cégünkre, és azért el tudjátok képzelni, hogy a saját cégükre mennyire igényesek a könyvelők. Nagyon, nagyon, nem szarkasztikus akarok lenni, tényleg nagyon. És nagyon pozitív tapasztalataink vannak a saját pénzügyünktől. Azért azt látni kell, hogy persze, hogy voltak vele kihívások, nehézségek, amiket így tudtunk javítani saját magunkon, ha úgy tetszik, és az elmúlt évben nagyjából már ügyfelekre is vezetjük be, folyamatosan, jelenleg is, és az ügyfelektől is meglehetősen pozitív visszajelzéseket kapunk, főleg a rugalmasan konfigurálható jóváhagyó rendszer, amit a Lőrinc említett, vagy csak az, hogy egy helyen élőben, amikor szeretnéd on demand, elérhető a számla képe, és megnézhetem, vissza tudom követni, hogy ki mikor hagyta jóvá, miért hagyta jóvá esetleg, vagy hol akadt el, és ezek olyan előnyök, amikre így nem is gondolunk a hétköznapi működés során, de hogyha elkezdjük őket megtapasztalni, akkor egyszerűen működik, és utána viszont hiányozna, ha nem lenne. Tehát az egy nagy előnynek számít, hogy mi itt házon belül már használjuk 2 éve, ahogy említetted, ezért óriási, de egy meglehetősen számottevő volument tud átmenni rajta, és ezáltal is tanítható, vagy fejleszthető ez a Brain modul. Mik egyébként a vízióitok ezzel a rendszerrel kapcsolatban? Mik az elképzelések a jövőt tekintve? Milyen olyan fejlesztendő réseket láttok még, amivel érdemes foglalkozni? 2 terület van talán, amit úgy kiemelnék. Az egyik az AI alkalmazhatósága, pont az előbb mondtam, hogy nem az AI-ra alapulva építettük meg ezt a rendszert, hiszen csak a 100% pontosság az elfogadható, de olyan előnyeit megpróbálhatjuk kihasználni, hogy utána csak ellenőrizni kelljen bizonyos részeket. Tehát ha nem is azon alapul, de mint kiegészítő szolgáltatás, abszolút vizsgáljuk, és nézzük, hogy hogyan lehetne gazdaságosan, és az ügyfélelőnyöket megtartva használatba venni. Ez az egyik fő csapásvonalunk, a másik pedig az integráció további bővítése. Ezt megint úgy képzeld el, hogy nem a modulok közötti, az már megvan, hanem ami előtte vagy ami utána következik. Tehát standard módon tudjunk adatot fogadni, vagy minél standardabb módon tudjunk adatot fogadni, akár melyik modulba, ne csak a legelejére mondjuk,
hanem akár a közepére, vagy akár a végére is, és standardabb módon tudjunk csatlakozni több könyvelő szoftverhez, könyvelő megoldáshoz, jelenleg a sajátunkhoz teljesen standard, minden más fejleszthető, megoldható, de szeretnénk, hogyha csak be kellene kapcsolni, hogy most nem Navisionhoz kapcsolódok, hanem SAP-hoz, vagy Oracle-hoz kapcsolódom. Tehát, hogy ez egy dobozos termékként. Minél inkább dobozos legyen, így van, így van. És ezt nagyban alakítják persze azok a tapasztalatok, amik az ügyfélcsapatoktól érkeznek, maguktól az ügyfelektől érkeznek, és persze az is, hogy fejlődik a technológia a világban körülöttünk. Úgyhogy ez tényleg egy élő dolog, úgy is mondhatnánk, hogy együtt él a könyvelő szakmával, nem lehet tőle elválasztani, hiszen azt hivatott támogatni és segíteni. Lőrinc, nálad van bármi olyan, amit még nagyon szívesen látnál ebben a rendszerben, és vízióként tudod megfogalmazni? Nagyon sok minden van, és lehet, hogy nem is kezdeném el felsorolni igazából, ami tudok mondani, hogy igen, ahogy Attila is említette, nyilván a saját belső könyvelésünkön kezdtük el kipróbálni, és tapasztalatokat gyűjteni. Most már nagyon sok meglévő ügyfelünkön használjuk, és azt tapasztaljuk, hogy nagyon sok új ajánlatnál, nagyon sok új ügyfél már magától érdeklődik egy ilyen típusú megoldás iránt, és igazából tudunk adni nekik egy megfelelő megoldást erre, és ebből kifolyólag nagyon sok tapasztalatot gyűjtünk folyamatosan. Én amit itt igazából kiemelnék, hogy nyilván mi nem egy IT fejlesztő cég vagyunk, hanem gyakorlatilag könyvelők vagyunk, és könyvelő fejjel gondolkozunk, és nem egy szoftvert adunk el az ügyfeleknek, hanem gyakorlatilag egy szolgáltatást nyújtunk, és az ügyfelekkel együtt dolgozunk a PS Apps rendszerben, emiatt nagyon sok input jön vissza, nagyon sok feedback jön vissza igazából az ügyfelektől, és ezáltal tudjuk folyamatosan így jobbá tenni, és folyamatosan okosítani, folyamatosan fejleszteni, és reagálni igazából az ügyfél igényekre. Igen, hát ez egy gyors folyamat lehet igazából, mert több száz ügyfélnél rengeteg olyan input jött, amivel tökéletesíthető ez a dolog. Így van, nagyon fontos, amit a Lőrinc mondott, hogy ez a könyvelési szolgáltatásunk része, nem pedig egy önálló dobozos platform, ha úgy tetszik, amit a rendelkezésedre bocsájtunk, és sok sikert kívánunk, hogy használd, hiszen mi alapvetően könyvelési és bérszámfejtési szolgáltató vagyunk, így azt a megoldást biztosítjuk az ügyfeleknek, hogy könyvelés és bérszámfejtés történik. Abban ez a rendszer ez magának a szolgáltatás nyújtásának a gördülékenységében, hatékonyságában segít. És kik számára ideális egyébként ez a rendszer? Hát nagyon lehetőség, hogy mindenki, aki szájtószámlát könyvel, tehát az összes cég. Kicsit bővebben alapvetően, hogyha egy KKV, kis- és középvállalkozásról beszélünk, ahol nincs hatalmas mennyiségű tranzakció, ott a már említett gyakorlatilag zárt rendszerben való számla feldolgozás az, ami egy nagyon nagy minőségi javulást és egy nagyon nagy plusz komfortot tud hozni a cégeknek, és nyilván ez a minőségi javulás által egy csomó duplikációt el tudunk kerülni, sokkal pontosabban tudunk dolgozni, tehát közvetve igazából pénzt spórolunk meg az ügyfeleinknek. A nagyobb cégeknél, például egy SSC-nél, ahol már van akár valamilyen jóváhagyási megoldás, ott pedig gyakorlatilag az automatikus könyvelés tud például a non-PO számláknál, ahol nincsenek előre kódolva a számlák, ott gyakorlatilag annak a könyvelő csapatnak tud nagyon nagy segítséget nyújtani, hogy nem kell minden egyes számlát kikutatni és kikontírozni, hanem gyakorlatilag a Brain szabályai által tudjuk automatizálni a könyvelést, és ott ténylegesen tudunk a adott ügyfél csapatába is FT-t spórolni ezzel a megoldással, tehát itt is gyakorlatilag költséget spórolni és igen, minőséget javítani. Ez mind nagyon ígéretesen hangzik, amiket elmondtatok, úgyhogy még egyszer nagyon köszönöm, hogy eljöttetek. Ha bárkit komolyabban érdekel a téma, az a videó alatt majd talál hasznos linkeket, ahol egyébként demókérésre is van lehetőség, illetve, hogy a jövőben sem maradjatok le a hasznos és új információkról, akármilyen számviteli témát tekintve érdemes feliratkozni. Köszönöm még egyszer, sziasztok! Köszönjük szépen, a sziasztok! lehetőséget!